Sziasztok! Szabó vagyok, és amikor a meetupot szervezek, akkor fejlesztőként dolgozok az Image-nél. A múltkor volt egy olyan problémánk, hogy kéne egy visszaszámláló a nagyon hosszú meetingekhez, legalábbis az én problémám volt. Úgy gondoltam, hogy megírom, de hát azért milyen jó van, hogyha mindenféle browser toolbarok nélkül lehetne ezt összehozni, és akkor itt jött szembe a Node WebKit, mert hogy Node WebKit-et az Intel csinálta, és olyan remek alkalmazásnak lehet benne csinálni, mint a Popcorn-tánk. A Node WebKit egy webdriver platform, igazándiból. Chromium és Node.js van összegyógyítva. HTML, CSS és JavaScript nyelveken lehet írni alkalmazásokat Linux-ra, OSX-re és Windows-ra. Okay. Igazából már most tudok nélkül is írni alkalmazásokat Linux-ra, OSX-re, Windows-ra, Android-ra, iOS-re, bármire, az a benyésző. De hát miben tud többet akkor a Node WebKit egy benyészőnél? Hát leginkább abban, hogy hozzá tud férni a usereket a fájlaihoz, konkrétan a fájlrendszerhez fér hozzá. Hozzáfér a hálózatiszteknek az alsó rétegeihez, és nem úgy, mint a böngésző, hogy oké, van egy websocketen, vagy nyithatok egy HTTP connection. Itt valóban rendes szoketeket tudok nyitni, attól minden, ami kell. Aztán tudok olyan ablakot csinálni, ahol nincsen ott az oprendszer által az ablakra váltett Chrome. Ezen kívül, amit még tud, az az, hogy a Node.js függvények, azok mind-mind a böngésző rendelék trackjébe futnak. Tehát a mondjuk egy callback-be, egy on-click callback-be azt mondom, hogy require mongoose, és kapcsolódok egy MongoDB adatbázishoz, vagy elindítom a Selenium webdrivert, vagy bármilyen. Ami még fontos az az, hogy minden script operation, tehát hogyha azt mondom, hogy egy input type file-ra hatodik, akkor ez nem a scriptnek a jogosultságával fog futni, hanem ez úgy néz ki, mintha a user nyomta volna meg azt a gombot. Azért ez lényegesen más. Plusz, ami igazándiból, nem tudom, van itt valaki a hackerspace-ba, de valószínűleg fel kapja rá a fejét, hogy globális hozzáférése van egy lokális, az én lokális page-emnek, amit fut. Tehát ez azt jelenti, hogy a same weather policy például nem áll meg egy Node WebKit alkalmazásban. Hogy néz ki egy alkalmazáson? Hát egészen egyszerűen. Vannak a Node-os native moduljai, van a DOM, ugye ezt kapom a Node.js-ből, ezt kapom a Chromium-ból, a Chromium fölé tudom tenni a saját kis library-emet, a Node.js fölé tudom tenni a saját kis third-party moduljaimat, és ebből áll össze az alkalmazásom. Valójában ez így néz ki, van egy manifest file-om, neki JSON, van egy HTML, amit majd később megmondom, hogy mire jó, és akkor vannak a third party node moduljai, a programok, a CSS és minden. Így néz ki egy package JSON, adok neki egy nevet, ez a név lesz majd, ami mindenhol megjelenik. Megmondom azt, hogy amikor elindul az alkalmazás, akkor az hogy nézze, tehát melyik HTML-t indítsa el, és utána egy csomó mindent meg tudok mondani, ami múlva. Oké? Hogyan tudom ezt az egészet, anélkül, hogy ne kelljen töltenem a Node WebKit library-t? Hogy lehet olyan alkalmazást csinálni, hogy ne kelljen megmondanom a useremnek, hogy menjen ide, töltsd a Node WebKit library-t, és utána azzal indítsd el. Hát úgy, hogy én letöltöm a Node WebKit library-t, összecsomagolom az előbb látott dolgaimat, egy darab zip file-ot, és kipróbálhatom, elindíthatom, hogy Node WebKit és a zip file-ot.
Aztán mondhatom azt, hogy ezt a két dolgot, tehát a NodeWebKit-et, meg az én zip file-omat egy darab alkalmazásban összekatolom, összefűzöm, futtathatóvá teszem, és készen vagyok. Kérdések? Tamás. És mit írtál ebben? Tehát, hogy mekkora alkalmazásokat, meg... Hát egyébként egy hiány módot. Ezt kellett volna elindítanom az elején. Néha gyors és néha lassú. Ezt tudjuk visszaszámolni. És amikor elég a nullára, akkor villog a nulla. Ez egyébként meglepően nehéz volt a printek nélkül. És miért jó, hogy a rendering thread-re akarsz adatbázishoz kapcsolódni? Tehát ez... De az tök nem jó. Igazából itt az van, hogy nem az a jó, hogy a rendering thread-re tudsz adatbázishoz kapcsolódni, hanem amit a Node ad neked függvényeket, mondjuk require, fájlműveletek, ugye aszinkron fájlműveletek, ezekhez viszont hozzáférsz a böngészőnek a thread-jébe. És persze, tehát hogyha továbbra is egy költséges műveletet akarsz csinálni, akkor ugye még mindig indíthatsz egy dolgát, és akkor abban férsz hozzá ezekhez a dolgokhoz. Valami összetettebb alkalmazás? Amikor nullára jön, akkor mindig. De nem tudom, a poportágot szerintem ez a társaságban mindenki látta. Nos, hát ez egy BitTorrent kliens, ami a filmeket megmutatja is. És tényleg ő neki van egy JavaScript-i BitTorrent megvalósítása, azt használja. Az például nem lehetett volna, hogy megnézhetem neki. Igen, a Torrent. Igen, csak azt akartam, hogy az utolsó négy számítva az első nem, gyors. Nem, hát nyilván, tehát ott 999-nek csak lenni. És ez mennyire memória evő? Ez egy nagyon jó kérdés, hogy néztem. Meg mennyi processzor teszik? Megnézzük. Azt mondja, 13%-ot használ, és 15,4 megabájt. És ami nyilván azért nem sok egy... egy kiszámoló alkalmazáshoz. És a bináris hány? Gondolom sok. Nem tudom, nem néztem. Tehát nyilván azért azt kell látni, hogy ne erdélyük meg a mobil alkalmazásainkat, ne erdélyük meg azokat, amivel genetikai algoritmusokat, nem tudom, mindent számolgatunk. Ez erre jó. Meg arra, hogy 10 perc alatt összeletet rakjuk. De nyilván, hogyha nem akarsz olyan dolgot csinálni, ami egy, tehát, hogy hozzá, tehát nem akarsz hozzáférni a user-nek a file rendszeréhez, és nem szeretnél lóval a networkinget csinálni, akkor csinálj meg rendes open-web alkalmazásban. Az úgy működik. 10 percben már a villogás is benne van, hogy mindig lesz. A villogás az még egy ilyen 3 perc volt egyébként. Tehát, hogy konkrétan egy CSS animációt kell csinálni, ami nem így nincs. Igen? És akkor is nem hivatkozod a Ajax a szerver oldalát a módnak, hanem így szinkron módon futsz a ilyesben? Hát vagyunk. Hogyha van egy kérdés, hogy mikor sem meg akarsz nézni egy párt, akkor vagy akár a BitTorrent-es, nem az, hogy a BitTorrent-es aszinkron módon valamit visszatér a UI-szerbezve a BitTorrent-es a spinnet, hanem így szinkron nyitunk egyből kezdődött ahhoz, hogy a spinner is pörögjön, meg a BitTorrent-es is fusson. Hát igazából ugye, hogyha egy alkalmazást csinálsz, ami csinál olyan dolgokat, ami hosszan tud futni, akkor ezt kirakod egy WordPress-be, és akkor azt
nevezzük szerviznek, nevezzük trendnek, némi. Ebben a környezetben így van kell tenni. És már szerintem a kérdéseket becsíptem. Köszönöm szépen!